Tudtad-e, hogy a halloweeni csokit vagy csalunk szokás több száz éves hagyományból ered? Most figyelj, mert elmesélem, hogyan lett egy régi hagyományból a világ egyik legcukibb Halloween játéka. Már a középkorban, Európában, főleg Skóciában és Írországban szokás volt, hogy a november 1-e előtti Mindenszentek éjszakáján a szegények házról házra jártak, és úgynevezett léleksüteményt kértek. Cserébe imádkoztak a halottak lelki üdvéért. Ez volt a souling nevű hagyomány. Később a gyerekek vették át a szerepet, és már nem csak imádkoztak, hanem verset mondtak, énekeltek vagy tréfát űztek, ha nem kaptak semmit. Innen jött a fenyegetéses játék. Trick or treat, vagyis adj édességet, különben megtréfállak. Amikor az ír bevándorlók a 19. században Amerikába költöztek, magukkal vitték ezt a szokást is. A 20. század közepére a csokit vagy csalunk már nem félelmetes babona, hanem gyermekbarát, vidám Halloween szertartás lett. Ma már több mint 70 éve a Halloween elengedhetetlen része, és évente több milliárd édességet osztanak szét ezen az estén világszerte. Ha te is jártad már az utcákat csokiért Halloweenkor, nyomj egy lájkot. Kommenteld, hogy te mit szoktál mondani. Csokit vagy csalunk, vagy valami más tréfás változatot. És ne feledd, kövesd be a naptárak.com csatornát, ha szereted az ilyen érdekes eredet történeteket.